I got a shoulder when you need me. Those tears are running, I see them clearly. I hope you're waiting for me, saving up those rivers to make us see. Don't drift too far away, don't drift too far away from me, yeah. My ocean's running deep, my ocean's running way too deep to let you go. And I know that sometimes our passions are wasted on the wrong ones. And I know that we'll take a heart before we wanna give one. And I know that my soul knew I loved you before I even knew you. Sometimes you gotta let it go, just hoping it comes back to you. Shaking, smoke signals to you, I'm blazing for you. Hear me singing over mountains, through the valleys, trying to make it to you. Don't drift too far away, don't drift too far away, my love. I hope you're on the way, come meet me halfway, my love. I know that sometimes our passions are wasted on the wrong one. And I know that we'll take a heart before we wanna give one. And I know that my soul knew I loved you before I even knew you. Sometimes you gotta let it go, just hoping it comes back to you. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ismét így sok szeretettel, Anubis vagyok, köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy bekövettetek, köszönöm, hogy nézzétek a tartalmakat, hogy lájkoljátok őket, és köszönöm a feliratkozóknak, támogatóknak. Ismét itt vagyok. Boldog új évet mindenkinek, az idei év első sztorimje. És akkor folytassuk is a Hogwarts Legacy-t, de előtte ugye új hónap van, így ugye, ahogy mondtam nektek tegnap is, a YouTube által egy új funkció, hogy minden hónapban minden YouTube partner, azért azt mondom, hogy YouTube partner és nem streamer, mert attól, mert valaki streamer, az nem biztos az, hogy YouTube partner is. Ugye vannak különböző feltételek, hogy azokat teljesíteni kell, és utána lehet ugye a YouTube partnersághoz csatlakozni, és vagy elfogadja a YouTube, vagy sem. De a lényeg az, hogy aki YouTube partner, az havonta, lényegtelen ki mekkora streamer, illetve YouTube partner, minden streamer, YouTube partner, nem is tudom melyiket használja inkább, vagy melyik a jobb, bár mind a kettő helyes, végülis ha azt nézzük. Minden hónapban 10 csatornatagságot tud kiosztani, a maximális tierjében, ami
a YouTube így random oszt ki, és így 5-ös csomagba random oszt ki. Szóval 2x5-ös csomagba lehet oda ajándékozni, mondjuk úgy, a követők közt, mikor el van, mondjuk úgy. Remélem mindenkinek jól telt az estéje. Evéssel, ivással, szórakozással, de mértékkel, hogy senkinek nem fáj a feje, mindenki kipihent, és akkor, ahogy mondjuk úgy, hogy én is, azon kívül, hogy még azért korán van, mondjuk úgy. Olyan egyik fenn voltam, utána aludtam el, különben se tudtam volna sok tűzijátéktól, meg duroktatástól, minden miatt előbb elaludni, mondjuk úgy. Szóval kezdjük az évet úgy, hogy az első 5 ajándékot én most itt ki is osztom. Követők közt ajándékozás, 10 ajándékozható tagságot maradt ebben a hónapban. Köszönjük YouTube! És megy is a kisorsolás, mondjuk úgy, ajándékozás. Ami most meg is történt. Lalibro és Levi kapott ajándék 1 hónapos maximális tiltagságot. Taidang, Atis, nem tudom kimondani, elnézést, és Benjamin Aranyosi. Üdv itt a csatornatagok közt! A YouTube által 1 hónapos maximális tier 2-es tagságot kaptatok. És akkor szerintem vágjunk is bele a játékba, én azt mondom nektek. Amint lemegy ez is. Úgy. És akkor váljunk bele a játékba. A másik 5 ajándék feliratkozás majd valamikor a hónapban elajándékozom, mondjuk úgy. Köszönjük YouTube! Üdv a csatornatagok közt! Ismételten mindenkinek, és akkor folytassuk a játékot. Na nézzük. Új év, új remények. Tudjátok. Igen, itt vagyunk. Én ma már játszottam kicsit a játékhoz, tegyük hozzá, kicsit farmolgattam. Pontosabban gyűjtöttem a holdlabdákat, vagy holdkristály, vagy tudjátok mi a neve. 16-15-kor is mindenképp lesz live, és szerintem várjátok, mindjárt mondom a nevét. Atlas? Azt hiszem Atlas a neve. Azzal fogunk játszani. Ilyen online survival játék, ami elméletileg az Arkhoz készült, mint mód, de mondjuk úgy kinőtte magát, és egy komplett új játék lett. Ha jól tudom. És azt fogjuk akkor így megnézni. És akkor itt hagytam én abba annó ma, nem sokkal ezelőtt. És akkor nézzük a feladatokat. Idő árnyékában. Sebastian, ő mindenképp fontos az átok miatt. Elhozott tojás, igen. Most megmondom nektek, nem látom azt a küldetést, hogy beszélnem kell Dickkel. De már itt vagyok, akkor beszélünk Dickkel. Hello, Deke. You wanted to talk to me? Indeed. Deke thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts. That sounds like a very good idea. Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Young beasts are particularly vulnerable to poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe. I see. What do I need to do? First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. Deke suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers. Noble creatures,
but the relationship with death gives them a bad reputation. They're prized by poachers for their tail hairs. I've seen thestrals before, but where would I find a pair of them nearby? Deke has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds. Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deke. Egyet én már fogtam, ha emlékeztek. De az, hogy az fiú vagy lány, az fogalmam sincs. Ments meg egy hímet, akkor valószínűleg nőstényünk van. Most ez be is jött küldetésnek, de nem ezt akarom most csinálni, megmondom nektek. Hanem Sebastian a legfontosabb. Na, és pont ott van Sebastian, ahol már voltam, de nincsen a közelben teleport. Pont ott nem voltam. És ahol látom, itt van valami katakomba is a közelben, szóval gondolom majd le fogunk menni a katakombákba. Nem baj, akkor eljövünk ide. Még viszonylag közel van. Onnan meg szépen átrepülünk úgy szólván. És iszonyú jól néz ki a tér. Minden évszak iszonyú jól néz ki, ugye már ez az első telünk, de valahogy a tél az most úgy nekem jobban bejön, mondjuk úgy. Vannak növények, meg minden más is. Mire van beállítva? Ha? Az öljöngő káposztál. Jó. Egyet mentek, az a biztos. És akkor folytassuk is a gémet. Nem tudom, mi messze vagy, Sebastian, kedves cimbalám, de én már megyek is feléd. A Super Turbo 2000-esünket. Nem léphetsz be seppőre. Hát milyen Go-Award védőpajzsuk van. Hát nem engednek be. Halljunk már. A rossz fiúk itt vannak. These rocks have seen better days. Egy kicsit meg kéne melegedjünk, mondjuk úgy. Revelio. Ábakadabra! Jó, még nem az jó. Győzd le koboldokat! Ranrock has fooled you all to your demise. Mit mondtuk? Revelio. Itt van valami torony. És van benne kincs is. Kincs, ami nincs. Itt fönn még szó szerint nem voltam, lent voltam. Valami állatot el lehet kapni. Milyen állat van itt? Az is árkány. Ezt remélem látjátok. Ide jöttem, most itt vagyok. A map azt mutatta, hogy el kell jöjjek. És most pont az ellenkező irányba kéne menjek. Az tök jó. Még ott mutatja a küldetést, ahogy látjátok. Ami valószínűleg megint nem azt a küldetést mutatja, ami nekem kell.
Ne, a map az nem jól mutatja a dolgokat, én azt vettem észre. Ja, oda kéne menjek. Nem! Na jó. Iszonyú jól néz ki, ugye hipogőffel is lovagol, meg minden, de ez valahogy a seppi nekem jobban bejön. Jó van, hát. Jó, majd gyere vissza. Ha érdeklsz. Beszállnék. Rájt, akkor jó. Aha, jó. Köszöntem a fuvart. Oh, nice to see you here. Ah, isn't the sea air refreshing? De itt van tenger? Ezt nem is tud. Ó, ahol vagyok. Ha? Itt a map vége, legalábbis ennek a résznek, és itt majd tovább lehet még menni. Ugye, még elég nagy területen, ahogy látjátok, egyáltalán nem voltam. De azért hát mondjuk úgy, jó, itt se voltam még egyáltalán, ahogy látjátok, Oxford völgyét. Ezt is majd felfedezzük mindenképpen. Van még azért bőségesen terület, ahol még egyáltalán nem is voltunk. Na nézzük, mi lesz. Gondolom ide be fogunk menni. Én itt vagyok, időben. Na nézzük. Sebastian, that relic you mentioned. Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I needed to tell you what I've learned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. Oké, minden oké. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Jó. Én nem mondtam neki semmit. Aha, jön be. Mi lesz benne? Élőhold? Troll? Vagy milyen mágiát használjunk? I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Én pánikba esni. Nagyon jó érzésem, hogy itt pókok meg egyéb jóságok lesznek. Aztán majd esetleg, ha mégse, akkor majd úgyis kiderül. Szerintem ezeket a mágiákat kéne beletenni. Pillanat. Készüljünk fel a tűzre. Aztán lesz kobold, akkor meg majd cseréljünk. Mondjuk úgy. Mit mondtam nektek? At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. The rest of the tomb will be insect-free. Yeah, the spiders aren't insects. Don't start. Revelio. Nem mindegy, hogy mik.
Jó, ezek szerint pókok lesznek. Aha, ha azt kihúzom, az mögött is vannak pókok. Ezt lehet használni. Hát én kihúzom, mert lehet, hogy van benne valami jó loot. This room is taller than it looks. Hát igen, olyan magas, hogy nem is látom, hogy mi van ott. Gyere ki. Opening all of these is tempting. Nekem is. We're here for a reason. I'd Mennek. say opening them all is justified. Loot! Nem adjuk itt. 48 C! Hát... Egy kicsit többet számítok. Várjátok, nem is azt tesszük be. Ez jóval többet sebez. Ez a mágia. Ezt teszem be. Ez igazából nem tűzmágia, de az jóval többet sebez. Ó, hát ki van ott? Csakolom, megjöttem. Hogy tetszik lenni? Jó napot! Megjött a posta. Aha. Ezt nem tudom így eltölni. Ez kell a másik mágia. Azt hiszem ez volt az. Aha, ez. Szerintem kincshez... Ja, itt a kincs. Vagyis itt is van. Aj, tanítsd már meg az avakadabát. Remélem azt tanítja meg most. Bár szerintem az lesz az utolsó átok, amit meg fog tanítani nekünk. Én úgy vélem, mert ugye még itt van ez is. Hogy az ellenség impérió. Hogy az ellenségeket ugye magunkhoz tudjuk... át tudjuk állítani egy x ideig a mi oldalunkra. De ez annyira nem érdekel, ezt úgy sem fogom használni, nekem ez kell. Avakadabra. Avakadabra. Mindegy, átnevezzük. Igen, azt Watch your step. I nearly slipped there. Pokica. Jobban érdekel. Csak a család. Ja, elmentek. Ha ennyit arra, hogy elmennek. Crucio! Mikor jött a pálcán? Ha? Az ilyen kis plusz loot. All this grass. It no longer feels like it's in. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems, often cave-ins. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine though. Később megbeszéljük. Most kicsit lootolunk. Bocsi. Úgy. Hát hogy leégtünk? Hát ez mindenképp kell nekem. Igazából nem is kell mindent kinyissam, csak ami mögött van is valami. Ugye? Jó, itt ennyi. Hát mehetünk tovább. Minden oké. Semmi gond és probléma. Ez egy kapu csontokból? Jó néz ki. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. Bones inside a sarcophagus. Seems odd. Ben van zárva nagy pó. There's something here by the altar. Pillanat. Engedjük ki szegénykét.
Hello. Ne legyen már bent, tudjátok. Nincs értelme kinyitni, ott van valami csont. Ugye csontokból tudunk készíteni... lépcsőt meg hasonló érdekességet. Ez így nem működik vajon? Nem? Ez csak betolni lehet, jó. Mehetünk. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Itt is van csont, itt vannak kisebb rúgtók. Pár cent, mondjuk úgy, az anya nem érdekel. Itt gondolom majd tovább fogunk menni, amint... Látjátok? Jól láttuk, ilyen koponyás ajtó. És talán oda kell majd vinni a csontokat. Nem? Mindjárt jövök. We've made it this far, but clearly we have more to do. Vagy lehet, hogy el kell mennünk? Na várjatok, akkor nézzük meg, hogy ott mik vannak. Azt be kell gyűjtenem. Imperius. Az melyik is? What did you find? Imperius. Hogy az ellenség ugye szövetséges legyen. Én beszélnék veled. Sebastian! Expelliarmus! Confringo! Ez már azokat a csontokat beszélgessünk. Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it. But I surmise if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Na nézzük! Nekem a kút... There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway.
Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. Akkor szerintem arra kell tovább mennünk. Mert szerintem akkor nem tudjuk kinyitni. Jó. Áj, zavarkadában mennyiben jobb lenne, mint ez. Úgyse fogom használni. Miért állítsak át ellenséget az én oldalammal? Nagyon belezalomgerjesztők ezek a fák itt. Aha, hidat kell készítsek? Pillanat, mindjárt mondhatod. Ja, megvan. Na. Nem? Nem hiszem, hogy le kéne menjek. Én találtam egy utat. Perhaps moving piles of bones towards the center will help. Milyen csonthalmot vigyek középe? Na, most persze itt kijön. Köszi. Ja, az alapból be... Aha. Megmozdulnak a gyökerek. De nem teljesen. Itt tűzzel kell operáljunk. Látjátok? Bocs. Hé. Nyugi van. Közben ez is kell nekem. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Confringo. Incendio. Accio. Ebből fogunk egy hidat készíteni, fiúk, lányok. Expelliarmus. Confringo. Na bazd meg, hova lősz? Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Hey, engedd már! Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. De nem is az a mágia van, betéveszteljük hozzá. Rickety bone bridge complete. Ja, megvan. Depulsor. Revelio.
kincs van, ezt ki kell húzzuk, hogy látjátok. Ez kinyíljon nekünk. Csak a jót húz ki. Jó. Ja, szóval ez nem úgy volt, ahogy én gondoltam. Akkor mégis ez volt a jó út. Ez ilyen kis plusz volt. Akkor csontokat kell oda vigyem? Igen, ez oda beállt. If this archway's been barricaded, we can find a way through. Accio, Wingardium Leviosa. Össze kell építenünk. Aha, szóval még több csont kell nekem. Most az tök jó. Accio. Revelio. Ebben van még csont. Accio. Wingardium Leviosa. Jó, na de jó, ez meg beszóljuk. Máshol is van csont, ugye emlékeztek, máshol is találtunk. Szóval nem kondis probléma. You've done it. Kösz. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Ez jó humor volt. Körülbelül mit is csinált? Boss fight! Before we trudge on further, I've just realized something. Igen? The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Nem lehetne az Avacadabrát. Where did you learn the Imperious Curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Minden kell, ami játok. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Isten! Space-szel indítunk. Space... Egér... F... Jézus Krisztus. Jó, megvan. There we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Pillanat. Próbáljuk ki. És akkor most nekem segít? Bocs, ez csak kölcsönpartnerság volt. Revelio. Szóval sok ellenfél van, a mi oldalunkat tudjuk úgy állítani.
nekem az elmekadában jobban tetszene, már nem azért. Ój, már csak az van vissza. Bocsi. Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. I try. Akkor el kell tovább mennünk? This looks different than what we faced before. Now we're also dealing with rune symbols. Látjátok meg az adög? Confringo! Crucio! Expelliarmus! Confringo! Mérges matriárka. Én is mérges lennék. Ó, milyen jó, hogy ugye mindenkit sebzünk. Expelliarmus! Confringo! Potato! Stupefy! Stupefy! Confringo! Crucio! Csak a családnak. Honnan jöttek egy ilyen? Hú, anyádat! Ó, elnézést! Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Elbánjunk velük. Confringo! Nem lehet menni? De... Revelio. Sebastian, valahova? Confringo! Compulso! Accio! Perhaps we need to pull the handles in the order of the symbols on the Revelio. tablets. Sporti. De ahogy látjátok, igazából csak lootok vannak. Csak. This catacomb has suffered decay, just as the student's summary described. I doubt anyone's been here in quite some time. Ó, valami találtam. Revelio. És akkor itt is van valami. Ott Perhaps we need voltunk. to pull the handles in the order of the symbols on the tablets. Revelio. Confringo! Revelio. Confringo! Revelio. Akár mondja, nem érdekel, de a többi út az igen. Nem volt itt egy hatalmas pók? Csak úgy kérdem. Accio. Nem nyitott ki sem.
Leviosa. Mindenképp kell nekünk csont, ugye, még legalább 2. Revelio. És ott van egy, meg ott. Szerintem ezek valahogy párba vannak. Accio. Ez az az? That worked. Keep going. Mi működött? Én semmit nem láttam. Jaj, kinyílt! Wingardium Leviosa. Nem is láttam, hogy kinyílt. Revelio. És akkor még azt kéne kinyissam. Accio. Megvan. Wingardium Leviosa. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Köszönöm szépen. Revelio. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Sopók. Esetleg. Boss fight. Confringo. Ja napot, ja napot! Potato. Stupefy. Stupefy. Na jó. Húha, mi ez a matrikákus? Potato. Stupefy. Hát váljon neki. Stupefy. Álljátok, mi van betéve nekem? Támadás, kell káposztáig! Bagd meg. Pillanat. For a moment there I thought that'd never end. Azért vannak ugye, hogy használjuk. Úgy. Mennyi láthatatlanság főzetem van? Az például minek? Jó portrettók. Jó sokat csöbbeznek. Ez kell nekem? Accio. Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on, don't give up yet. Nem, így szeretsz. Hidd el nekem. Nekem nem gond, ha nagy sötétség kell. Három csontváz egy izénál. Sebastian, the relic! Look! Could it be? Megvan. Mindjárt Sebastian, van itt még valami? Pénz mindig jó. Na beszélgessünk. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up.
We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea, but we're here for the relic. I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret, especially from my uncle. Vigyük! Mi az Istent keres itt? Fogadjunk, hogy az Omnis. Megszedtétek az ígéretet, beteg. Ó, Isten. Áj. Is that ominous? Videó! Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. Meg kell küzdenünk vele! Legyen. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry. My mind is made up. Are you willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? What if the choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Imperium? That's what I'm saying. I would take all responsibility. This could save your friendship. I know how to cast it. Sebastian taught me. But I won't do it unless you agree. This is insanity. I can't believe you would ask this of me. Sebastian is never going to give up trying to cure Anne. If you try and stop him now, he'll never forgive you. Fine. This is unfathomable. But I suppose if you want that responsibility, it may just save what is left of my friendship with Sebastian. Remember, this is what I was telling you about the dark arts. They come with a cost. You may well regret making this choice. Do what you have to do. Cast it. Before I change my mind. Imperium! Step aside, Ominous. Stay in place until we're out of sight. I will. Sebastian, come on. What did you do? Imperio. It was the only way to get out of here without a fight. Ominous, I'm sorry. Sebastian, we have to go. Ezt hittem csata lesz. Legyőztem volna. Jó felé megyek különbe. Hogy jutunk ki? Nem tudok visszamenni. Beengedett, ki nem?
Hogyne, elhagynám én a katakombákat, ha tudnám, hogy meg kell elni. Revelio. Sebastian, segíthetnél egy picit? Megvan. Did we do the wrong thing? You need the relic. I know. But not like this. Ominous and I agreed. Surely there's a difference between casting Imperial on someone without their knowledge and casting it with permission. I understand what you're saying. I do, but... I've taken full responsibility. You have my word. De most oké, hogy átvettük az irányítást fölött egy picit, de attól még emlékezni fog. Várjátok, azt mondta, hogy csináljam, nem? Miért megbánja? Gondolom, hogy ez a jó irány. Azt átütöttem, szóval az ilyen mellék út. Revelio. Semmi jót nem találtunk itt. De ezt úgyse fogom használni. Nekem nem jön be ez az átok. Nekem az utolsó kell. How long must Ominous stay in the tomb? The curse is lifted already. He'll easily find his way out of the catacomb just as we did. He'll be all right, Sebastian. Nem beszélve, ha bejutott, ki is jut. Mindjárt visszamegyünk. Sebastian, mit szólna egy kis csípújhoz? Valakivel harcol. Nem tudom, hol ment. Ha nem csontos volt? Sebastian, van seppűd? Vagy tudunk gyors utazni? Ez itt a nagy kérdés. Nem tud, de oké. Jó, mehetek gyalog. Jó, akkor menjünk. Tartsd a lépést, Sebastian. I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It only upset her. Vagy nagyon gyorsan fut, vagy nem tudom. Jelent, Sebastian, vannak gondjaim. Jó napot! Sebastian! Hol az Isten dolg? Nem ezt akartam. Jó, segít! Eljöttünk. Oh no, this isn't good. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. Azt hagyján, most veszem észre, az egész falu ég. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Várjátok, hol jutok föl? Mindjárt! Jövünk! Megjöttünk.
Milyen zöldségem van? Álljatok! Ó, ez a maximum, aha. Nincs Leviosa! Csak a családnak. Támadjanak a káposztáink! Nem itt kellett volna? Mindegy. De csináltam a poti miatt. Túl sok a poti. Szerintem győztem. Vagy te, vagy ő. Inkább te. Boy! What have you done? Amit kellett. Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. Jobb lett volna, ha meghal. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin wanted to kill her. Most mi van? Bocsi. Oh. Hello? Technika, fiúk, lányok. Hello? Aj, nem hiszem el.
Hogy olyan nálatok sincs most hang. Ott valami nagy kattanás. És se nálam nincs, meg se nálatok. Említem minden rendben. Nem akarom ezt úgy tovább vinni, hogy ne legyen hang. Megpróbálom újraindítani a játékot. Ha az nem lesz jó, akkor újra kell indítani mint a gépet. És azt tudjátok, akkor a streamet ezt be kell fejezzük. Mindjárt vissza jövök. Mi az Isten? Miért szól zene? Miért van zene a háttérben? Bekattantak a gépek, meg minden más is, az remek. Újraindítom fiúk lányok a gaming gépet, ha ez a hangokat megoldja, ha nem, akkor le kellett ilyen streamet és ezt is újraindítanom. Volt egy nagy kattanás, és most igazából minden működik, de mégsem működik minden, mert nincs hang. Egy pár perc és megnézzük. Szerintem itt streaming géppel lesznek gondok. Aha. Újra kell indítanom ezt a gépet is. Hát fiúk, lányok, akkor egy 15 perc is folytatjuk. Csapó 2. Köszönöm a figyelmet ismételten, Anubis voltam. Mindjárt folytatjuk.